Don't think there's nothing left to say. I know I'll keep trying to show you that's not the only way. Yeah, yeah. You better let me live, 'cause I will never lay down and die. Well, not for you, but I can forgive you, 'cause you know what to do. But I can't find you. All your love and all your lies, you just gotta live your lives. But I'll be stronger than some crazy things I've done. I'm just serious for fun. But I can't find you. Come together right now. Come together right now. Whoa, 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 me. Zenegot kell alapítani. Lehet, még hát felé. Megtanítanak az igaz világkedről. De neked nem ugyanaz a rock and roll. De ez kell. Neked az agresszió a rock and roll, nekem meg a szabadság. Azt szeretem, hogy megütöd a dobot. No, de nem az a fontos. Viszont akkor tudod ki legyen a bőgős? Fölhívom, bazd meg. Tessék? Itt van. Hülye Puzi Magellán nem találsz ide. Itt integettek, itt nem látsz? Majd megnézem társcsok. Te! Szabé! Igen, látnak, gyere. Van a rohadt burkit, mi van már? Ezt így, ezt ne sudolhozzak. Úgy hozta össze a sors, hogy az Zoliékkal évek óta mindig ütjük egymást a koncerteken, vagy ők jönnek a lényegre, vagy mi az Zoliék koncertjére, úgyhogy most már testvérzenek van egy néztük. Állj, hogyha rockzenéről van szó. Igen, csak mondtad egy exploitet. Nem, milyen exploitet? De. Itt ültök és a felágasban megöleltétek egymást. Milyen, kérjünk egy gitárt. Megnézzük, hogy fölvesszük-e a fiút. Ramones az lebutított Beatles. Érted, közben meg De meg azt se ismered, mert kérjél hülyében. Halló? Szeva, itt Indi. Szia, Indikém, mi újság? Na, van most 5 perced? Ja, Kicsit persze, dumálunk. Benne vagyok, tehát foroghat a film. Király, tudtam, hogy benne Hát, leszel. sőt, hát ezt a dumánkat már rögzítem. Azt, amit most mondok, Hát most, hát végig első beszélgetésünk a filmről. Szerintem ezt fel lehet majd használni. az milyen, hogy már most lábújhegyre álltam belül, hogy most hogy tudom, hogy veszed, amit mondok. De ez így lesz 3 hónapig. Hogyha ez 2 hét múlva elindul, akkor onnantól ez 3 hónapig így van. Hát igen, de azért próbálj meg őszinték lenni. Na pont az jutott eszembe, hogy hívok egy pszichiátert. Mi vagy, kiderül, hogy őrültek vagyunk. Hát ez majd a diagnózis tárgya, de én azért hívnám inkább, mert ő egy külső szem. Tehát ő biztos célirányosan olyanokat tudnak kérdezni, amire ti megnyíltok, reményeim szerint. Hát figyelj, megkérdezem a srácokat. Jó, és akkor holnap egy tali? Aha, akkor liszten, jó? Jó, oké, és akkor viszont a film 2 hét múlva elkezdődik. Lemegyünk, Jó, költözünk. csináljuk, benne vagyok nagyon.
Vízi Beáta vagyok. Én Tóth Tibor vagyok. Pap Szabolcs, Örvendek. Hogyha nem itt vagyok, akkor egy mezei kerületi ideggondozóban dolgozom. Izgalmas. Aha, ami elég érdekes és néha kemény, de nagyon szeretem. Hát meg hogy mondjam, hogy én nem hiszek nagyon a pszichoanalízisben. Akkor ebben egyformák vagyunk, mert én pedig Zana Zoltán vagyok, ebben nem vagyok egyformák. De én viszont zenész vagyok, és én is nagyon szeretem csinálni. Én is egy analitikus típus vagyok, ezért én analizáltam magamat nagyon-nagyon hosszú évekig. Ez nem is analízis, csak egy beszélgetés. Strici Mackó! Színpadon a Strici Mackó! Azt a kurva! Jó, királyok vagytok! Yeah. Na ez a buli megdöglött. Hát, hogyha mondjuk ezt a beszélgetést mi mondjuk 20 évig folytatnánk, mert mondjuk rászorulnék, akkor valószínűleg nagyon sokat tudnánk, vagy én sokat tudnék ezekből az információkból rólam. De nem engem ismernénk meg ebben a dologban, hanem rólam. Engem mindig az a rész érdekelt, ami örök, ami állandó, amit nem lehet elvenni tőlem. Én tényleg saját magamat akartam megismerni. Csodálatos. Szinte egyformák, vagy mint 4 tojás. A kinder tojás, meg tükör tojás, light tojás és a kemény tojás. Én vagyok a lájtojás. Ja, jó, csak vicceltem. Én vagyok light tojás. Hogyha nagyon akarunk, tehát hogy most bele akarunk menni abba, hogy az én pszichémmel mi van, akkor az apámnak akartam megfelelni annak idején nagyon. Ugye nyáron elvesztettem édesapámat, és miatta szoktak rossz gondolatai lenni. És most rossz, hogy ezt legalább ezt is láthatná, hogy itt mi történik, meg még eddig tudta volna követni. Ő volt az első ember természetesen, aki meghallgatta az összes számomat, amiket csinálok meg. Erről az egész zenei szakmáról az volt a vélemény, az olyan, mint a gonfoszista, hogy ilyen szakma nincs. Úgy bizonyítottuk bennünk, hogy hogy letettük azt az Ori vizsgát, amit régen csak úgy lehetett játszani. És akkor onnantól kezdve mellénk állt, ő lett a menedzser. Az apám az egyetlen ember, akiben talán még soha nem csalódtam. Borzasztóan tisztelem azt, hogy ő nagyon tisztességes, nagyon igazságszerető ember, és mindig kiállt az igazáért. De közben nagyon nem szerette, hogy én zenésznek mentem. Közben ez rendbe jött, mert ő eljött koncertemre, meg látta, hogy rendben vagyunk. Igaz, hogy mindig föl kellett, hogy hívja mondjuk a presszert, hogy ez rendben van ez a fiú, és amikor azt mondta a presszer, hogy persze, nagyon minden oké, akkor ő is megnyugodott, mert hogy ő nem ért ehhez az ő bevallása szerint. És az a furcsa, hogy most ugyanazt gondoljuk az élet fontos kérdéseiről, és ez tök jó. A Fater volt az, aki ritkában jelent meg, őnek jobban is örültem kiskoromban egyébként, mert ez ritkán lát. Igen. Szerintem rá hasonlítok különben, mentálisan, meg fizimiskára is. Én terrorizálva vagyok Persze. ezzel a hajdologgal, én nem akarom ilyen. Úgy érezted, hogy terrorizálva? Én abszolút. Hogy én terror vagyok, el vagyok nyomva, én nekem nem lehet olyan hajam, amilyet akarok, én nem hallgatok. Ezt közben hallgathattam, de a hajam, meg hogy a fülbe való, az, ami csoda. Pedig akkor már egy felnőtt, tulajdonképpen 16-18 voltam, amikor vetettem a fülbe. Hát a tetoválásokon is kész, akkor ki voltam tagadva egy jó ideig. Nem volt hajlandó velem beszélni, mert én fülbevalós lettem, az már tényleg az a börtön előtt egy lépés. Tehát, aztán csak annyi lett, hogy végül is csak rockzenész lettem. De hát ez nem baj szerintem. Szőke a bajuszom, már most hogy nézett? Hogy érted? Tényleg? És hogy lesz szőke a szakállad? De miért? Hogy Egyszerűen érthetetlen, valami biztos valami születési rendellenesség. Szőke a bajuszod? Szőke a bajuszom, tiszta élet, bazd meg. Nagyon szarul néz ki. Mi rendesen növesztesz, hogy ez szőke? De fullan szőke? Eddig innentől meg már fekete. Nem lehet. Nem lehet. Most neked eredetileg milyen színű a hajad? Csak a lánya kedvéért kérdeztem. Neked eredetileg milyen színű a hajad? Na, olyan? Na. Nem kértem ki bizonyos dolgokról papámék véleményese, hogy a nők, szex, akármi. Ez nekem ez mind teljesen magától jön. Spontán csak úgy jöttek a találkozások, és megküzdött vele Rögtön egyedül. tudtam, hova kell nyúlni.
Közepának a felesége megkérdezte tőle, hogy jaj, ez nem merek kezet mosni ebbe a tóba, mert félek a békáktól, és azt mondta keresztülben, hogy olyan nincs ebbe a tóba a békák, félek a krokodiloktól. Vagyunk egy... Hogy hívják? Ez a... Kempo, Kung Fu. Digi, ezek szarikák. Családi perkakarvasz. – 10-15 méter egyenesen. Leselejtezett buckalakó vagyok. Tényleg, az előbb beszéltünk egy órát arról, hogy milyen jó lenne, ha most már elkezdenénk zenélni, és jössz egy ilyennel, hogy de akkor inkább pulizzunk, és ja, tényleg jogos, ez teljesen igazad. 3 hónapig ilyen arccal fogunk ébredni minden reggel, és egy lemez dal sem írunk. Én ma ezt kezdtem gyarni, ezen kezdtem el gondolkozni. Most az előbb a szabályok kezdünk, mikor lesz olyan, hogy esetleg Te már tegnap pengettél a Tibivel, nem? Pengettem, de hát össze-vissza, hát érted, az vagy jön, vagy nem jön. Rendesen mosolyog a kutya. Tehát... Igen, ő mosolygós. Jaj. Te neked is az ég a pokol, majd picit. Mit? Ég a pokol, nem? Valami oknál fogva nem vagyok másnapos, pedig én beteges másnapos vagyok. Tehát én olyan szinten, hogy hozzám se lehet szólni 2 napig is. Bazzeg tök jó vagyok, mondjuk dohányozni nem tudnék. Mikor csinálunk olyat, hogy ismertek a hangszer mögé ülünk. Igen, ezt akarom kérdezni konkrétan. Hű, de sutymákul érzem magam. De bazzeg azt hittem, hogy fölkelsz, és semmi bajod nem lesz. Te hű állat. Remélem, hogy nem cukrozom a látottamat. Ez minek a zené? Ez megy a fejemben folyamatosan. Na prima godavo tre, hogy erre gondolsz? Minden, amit akusztikus gitárn írtunk, ilyen bluesos lett. Az nem jó. Tudom. Illetve jó, csak nem ide. Ki is dobtuk. Adod, úgy nézzünk ki, mint hogy ennek az egésznek már végén lennénk. Igen, és ez az első nap. Ez Nem, a második. nagyon kemény. Csendes pihenőt De arra, rendelek hogy el. ismered a Kovács Bélát? A Kovács Bélát? Hogy kit? Nem ismerem. Ez nem jó. Még egyszer. Ne haragudj, ismered a Kovács Bélát? Kit? Nem, még egyszer. Most jó lesz, Szabi, jó lesz. Még egyszer. Ne haragudj, ismered a Kovács Bélát? Kovács Bélát? Hogy kit? A Kovács Bélát. Ne haragudj, nem ismerem. ez a megúhatatlan vicc. Ez a megúhatatlan viccek kategóriájába tartozik. Ne haragudj, ismered a Gangsta Zolit? Gangsta Zolit? Hogy kit? Gangsta Zolit. Ne haragudj, nem ismerem. És hogy örülne magunknak. 2 gyagya van. Köszönöm szépen a reggelit, anya! Kisrácnak milyen volt? Valahogy mindig én álltam középen. Nekem nem volt saját csoportom az óvodában. Engem folyamatosan közkívánatra különböző csoportokba pakoltak, hogy ma aludjon velünk a Szabi. Már gyerekkoromban általános iskolában és zeneiskolába jártam tulajdonképpen, akkor utáltam. De most megköszönöm, hogy És az első években milyen hangszer volt fontos? A zongora, vagy? A hangszer az egy idő után jött be, mert hogy ilyen énekkórus, meg ilyen szolfés, meg kottatanulás, és hát az a hátam közepére. Miért kell nekem ilyeneket tanulni, ilyen klasszikus zene? Fú, írtóztam tőle mindig. Családi rendezvényeken már ott álltam a nappali közepén, és ekkorán is, mint amilyen Lionel Richie nótákat énekeltem fonetikusan. Persze rémrosszul gondolok. Hihetetlen, hogy már 1904-ben is ezt itt. Atya úristen, rég otthon kéne lennem! Mindenféle hangszeresek jöttek be. Csak én láttam a rockzenekarban, hogy gitár az a fő, az a vezérhangszer, és egyből jelentkeztem, én gitáros akarok lenni. És ahogy látták a lelkesedést, mert mondták is, hogy
ez nem arra az, amire gondol a fiatal ember, hogy az elektromos gitárnyúzás, ez klasszikus gitár és spanyol gitár. Nem baj, majd ebből én átfolyok abba, valahogy elkezdeni. És akkor elkezdtem tanulni klasszikus gitáron, és hát én 6 évig tanultam végül is, de aztán abból rengeteget felejtettem. 8 éves korom óta zenélek, tehát 30 éve. Jól emlékszem, hogy autodidakta módon tanultad Így van, így van. Hát megnéztem egy filmet, az volt igazából a mérföldkő, a Hard Day's Night című filmet, és végül lett tőle. Tehát onnantól kezdve csak zenét, én akartam a Beatles lenni. 6 évig tanultam, és utána abba is hagytam. Kezdtem megunni, hogy és mikor csináljuk már azt, amikor az amikor jön? Hát az nem jön, az egy másik cég. Mindig a báty az Isten, és akkor megyek utána, kezdtem ezt az egész rock bizniszt. A zene az úgy jött, hogy óvodába kijöttek felvételiztetni, és akkor egy pár gyereket kiválasztottak, és köztük voltam én is. Hát és papámik meg marhára örültek, hogy akkor de jó, akkor Szabi megy úgymond művészpályára. A színházban alakult egy rockzenekar, ilyen feldolgozásokat játszott, ilyen rock and rollokat, és akkor oda kerestek a dobost, és hallották, hogy a Médike fia, vagy a fia, az dobol. Hát a dobol az azt jelenti, hogy 4-szer így csináltam. És fölhívtak engem, Zoli, te tényleg tudsz dobolni? Persze! És nem tudtam, de hát ez semmi, hát azért azt tanulni, az nem egy egyszerű. És úgy ültem be az elsőre, hogy gyorsan egy haverunkkal egy dobos volt, hogy te mutass már valamit, hogy kell kísérni ilyen rockzenekart. Jelentkeztem egy rockzenekarba dobosnak, és el kéne mennem az első próbára, és semmi. Tehát nem tudok semmit. De azt mondta a rockzenekar, nagyon jó lesz az Zoli, egész jó a tempója, minden, és akkor azt rájöttem, hogy hát nekem ezt tanulnom kell. Lett egy ilyen működési engedélyt is kaptam, hogy tudom, milyen kategóriás dobos vagyok. Ilyesmi, egy ilyen kis könyveske, és hogy milyen ilyen és ilyen kategóriájú dobos. Hallgatva nem ugyanaz, mint játszva egy dolog. Én azért szeretek először, hogy csinálunk egy alapdallamot, átvezetőt, refrént, meg egy verzét, és visszahallgatom, hogy ez egyáltalán jól hangzik kifelé. Az van, hogy én olyan emberekkel szeretek dolgozni, akik maximalisták. Mert az más, hogy játszani jó egy ilyen dolgot, hogy milyen bonyolult, meg technikás, de hogyha rossz a fülnek, akkor az nem jó. Az is tény, hogy a maximalizmusnak meg van egy olyan hátulütője, hogy az ember 100 évig csinálja. És abban nem vagyok jó, tehát nekem azért készült 10 évig a lemezem, érted, mert egyszerűen nem tudtam abba hagyni, még egy kicsit csiszoltam rajta, stb. Szerintem a Tominak volt egy olyan problémája, ami elkísérte mindeddig, hogy nem igazán talált olyan társakat maga mellé, akivel olyan szinten tudott volna együttműködni, hogy ne kellett volna mondani egy szót is. Egyrészt nagyon gyors ez így nekünk, tehát ez dobolni tényleg ez a jó, csak nem nagyon tudom elénekelni ebben a tempóban. Ott volt a kezdés. Jó, nem basztatlak, csak mondom, hogy csináljuk meg el. A zene keményítése, az nekünk az okoz mindig nehéz feladatot, igen, a Tomival, mert ő az érzelmileg túlcsordult harmóniák embere. Tehát és akkor ilyen... És Tibi, hogy nézzük, kicsit egyenesítsük le, vegyük ki a szirénát. De nagyon szeretjük a Tomit, egyébként tényleg jó vele dolgozni, meg nagyon jól összeállt ez a dolog. Tök más gondolunk a rock and rollról, hogy neked az agresszió, neked meg a szabadság. Igen, csak a tercét játsz. Ez megint duolás. Tomika! Ez is megint duolásra visszamentünk a Nem, most nem a tempót, próbálom a hangokat megtalálni, mi múltkor már megvolt. C-ben vagyunk, én mondom akkor a harmóniákat, jó? Utána jön egy D-nes. Tehát, hogy... Elkezd játszunk, majd állj le, és ha mi lenne, hogy itt... És órákig ezen vitatkoznak, és én így ülök a Domi. Mondjuk tényleg Sex-Sectionnél nem az szokott lenni, hogy... Mondjuk ott nincs hanem... Ez nem mérce szerintem ez a keménységi kérdés. A zene eleve a dallamokról szól, és a rockzene is akkor jó, hogyha van azért valami dallam benne, vagy valami olyan okosság, amitől meghallom és elájulok. Mert ugye ez az a harmónia, amit keresünk. Mester Tomi elkezd harmóniát nézni, akkor vége. Akkor bazzeg. Akkor nincs megállás, akkor én ott ülhetek a dob mögött órákig.
És akkor ott van az Zoli a másik oldalon, aki meg azt mondja, hogy 5 óra alatt földobolja a nagylemezt, és ezt tőlünk is elvárja, hogy mindenki körül. Tehát magyarul 2 nap alatt kész tud lenni egy Gangsta Zoli nagylemez. De az tény, hogy nem nagyon véd hibát. Tehát belefér az én maximalizmusomba. Nagyon. Nem nehéz velük együtt játszani, mert a koronát úgyis én fogom rárakni. Ők csinálják a hülyeségeket, és akkor a végén kijavítom őket. Láttam azon, hogy mi történik. Nem, tényleg egyszerű velük dolgozni, nagyon egyszerű emberek, és nagyon kedvesek. Főleg a Gangsta Zoli. Zolinak van igaza. Csodálatos. Húsz éve csinálom, és hát azóta nagyon, azt hiszik az emberek, hogy ez tök jó. Kimész, koncertezel, elteszed a málnát, és akkor utána habzsi-dőzsi. Ez nem így van. Ez nagyon kemény munka az alkoholizmus. Az borzasztóan nagyon nehéz megfejtés, és hát például Bánhidi Laci bácsi, az a színész, tudod, aki a Matula bácsi volt még a Tüskevárban, azt csinálta egyszer, hogy feleségét berúgatta borzalmasan, sose hívott az asszony, és akkor az másnap felébredt, egy borzalmas fejfájás, és rosszul volt. És akkor mondja neki a feleség másnap, hogy jó, Laci, nagyon beteg vagy, nagyon rosszul érzem magam. De látod, így szenvedek én minden reggel. Kitalálod magadnak ezt, hogy te ilyen nagy kemény rock and roll vagy, onnantól kezdve mindig meg kell felelni ennek az elvárásnak. Az kemény dolog. Van egy lassú számunk, azt mondta Zoli, amikor annak idején összeköltöztünk, hogy csak gyors számokat csináljunk, mert ez egy igazi rock and roll banda. És mégis azt mondjuk, hogy nem, legyen egy lassú szám, mert az kell, majd hallgassátok a végét. Szóval sikítás! I wanna praise you and try to return all of you gave. But the words would only break it into pieces. So I'm not praying, cause I know we feel safe. Now I'm down on my knees. There's a hole in my heart since it's gone. I'm only trying not to feel it. We all need time, but I just can't pay. I'm losing the best of me. But now return the love you gave. But words would only break it into pieces. So I won't break, cause I know that we won. But now it's just gone. It's just so hard for me to feel it. Though we all need time, see I just can't feel. I'm losing the best of me.
esetleg vágytál, és nem történt meg? Hát egy komolyabb, mondjuk azt, hogy komolyabb sikert elérni, tehát hogy világszerte, hogy nézem én ezeket a bálványaimat, akik ilyen rockzenekarok, meg amik így gyerekkorodtól figyelem őket. Én mehetek világkörül turnéra. És azt, hogy ilyen pici, ebbe a kis pici országba ide születtek, és csináltunk platina lemezt is, meg mindenféle. Ekkora közönségnek. És ezért van ekkora pénz is. Minden ekkora ház, csak a kutya ekkora csak. De a gyerek is ekkora, minden kicsi. Csak a gond nagy. Most meg egyre nagyobb. Tehát most ezekről ki vagyok, hogy mit csináltak ebből az országban tényleg. Na mindegy. Gondolkodom arról, hogy a holnapom, a jövőm rendben lesz, hogy meg fogok-e majd felelni ezzel a személyiséggel, a társadalom szempontjából, megfelelek-e ennek a világnak, ami egy tök őrült világ. És mégis, ha valaki sikeres akar mondjuk lenni, akkor azt várja el a világtól, hogy visszaigazolja őt. Amikor már ez nem fontos, akkor már úgy megint újra kezdünk életben lenni. Nem azzal foglalkozni, hogy itt milyen figurát üssek ebbe a számba, hanem hogy azt a csekket, hogy az illetékhivatal most hogy kéne időt nyerni még, hogy ne tudjam, nem tudom befizetni, nincs pénzem. Én nagyon sokáig anyuka nyakán éltem. Én 38 éves koromig otthon laktam. De semmi gondom nem volt. Addig a nősülésre sem eszembe se jutott. Ha nem jött volna a Monca, akkor még ma se jutott volna eszembe. Biztos, hogy nem tudom elképzelni, hogy Ozzy Osbourne sorba áll a postán föladni. Jó világos, persze. Miért nekem kell ezt intézni? Amikor én elmentem rockzenésznek, és én szórakoztatom a népet, akkor miért nekem kell sorbálni a postán? Utálom ezt. Na. Apu mindig kérdezte, hogy te és fiam, mit fogsz kezdeni az életeddel, hogy akkor lesz rendes ember vagy. Te adoksz. Mostanában már azt mondom neki, hogy nézd, most készül az életemről egy film. Az égetési film egy csodálatos ember élete. Na hát, na végre, hogy egyedül maradtam, végre leütek a zsákokról, végre el szeretném mondani, hogy miről is szól tulajdonképpen ez az egész. Ó, bocsánatot kérek, a plutóniumot majdnem felrúgtam, azok ez állítólag robban. Mennyire van jóban saját magával? Így nagyon izgalmasnak találom az egész életet, és nekem belefér az is, amikor nem vagyok jóba saját magammal. Egy ébredés után úgy rájöttem, hogy amit elveszítettem, az gyakorlatilag a jelenlét. Tehát magyarul elképzelhető, hogy valaki 80 évet él, de ez alatt csak 10 évig volt jelen. És amikor azt mondjuk, hogy mondjuk milyen szar, hogy Elvis Presley ilyen fiatalon meghalt, hát nem biztos. Ugyanis ő elképzelhető, hogy végig, legalábbis úgy tűnik, ahogy így megnézem a filmét, hogy ő azért általában tényleg ott volt. Tikkel egy kicsit. Kurva anyád, megszólt valami. Soha nem felejtem el. Soha nem felejtem. Így ült a Tibi komoly arccal, és ülünk éppen kurva komoly megbeszélésről, és így ültél, nyár volt, és így ültél így. Ide szállt egy ilyen légy, és egyeset hallgattad így a Tomit, aki éppen fejtette, hogy majd mit fogunk így csinálni. És így ültél, és így... És így a Tomi ránéz. Jézus, a Tibi egy kicsit tikkel. Mert ezekben az emberekben van élet, érted? Szóval akár még több is, mint benne. Tehát hogyha csak a Szabit nézed, akkor mindaz, amiről beszélek jelenlétügyben, azt ő éli. Anélkül, hogy végig gondolná. Papszavi nagyon jó. Az perfekt választás. Ma is néztem a fejét, hát Sid Vicious. Komolyan mondom. The Sex Pistols, nagyon jó. A Szabi meg vagy még nem nőtt fel, tehát hogy neki ez még hátra van, vagy pedig ő soha az életben nem fog már felnőni, és ez a legzseniálisabb. Ő így fog maradni. Én csak beszélek róla, ő meg éli, az nagyon. Tehát őt kell nézni, hogyha valaki példát akar. Én csak el tudom mondani, hogy mitől érzed rosszul magad. A Gangsta Zoli, úgy találkoztam vele, 5-10 részeg volt, ez 92-ben volt. Följött egy csávó, lehet, hogy azt is mondta, hogy dobos, nem is biztos vagyok benne, de az volt a lényeg, hogy megmutatta nekem, hogy egy ilyen tattoo. És emlékszem erre, ez az Ice-T, és megnéztem most, és az a Gangsta Zoli, tehát már lehet, hogy beszéltem vele 92-ben, de nem ismerem. Zoli egy nagyon fura srác. Tudja, hogy kétféle közönsége van. Az egyik, aki pontosan tudja, hogy ő szerepben van, a másik, aki meg úgysem érti, tehát akiknek meg megfelel ez a szerep. Mondjuk én akkor szeretem, amikor kibújik a szerepéből, tehát amikor mondjuk könnyű mögé látni. Azt mondtam neki, hogy tudod, miért nem félek tőled, Zoli, mert azt mondta a Szabi, hogy igazából belült egy 5 éves kisfiú vagy. És azóta így nézem. Jó, de bazd meg, de nem lehet úgy horrorfilmet nézni, hogy oda képzeled a stábot, bazd meg. Én abszolút, persze, hát én elfelejtettem felni. Olyan vagyok kicsit, mint Homer Simpson.
Ennek szívesen megcsinálom a kocsiját is ugyanígy. Amivel a malacot szokták perzselni, olyat hozzá. De konkrétan tönkretesz egy gitárt, nem? Nem. Mondom, hogy így drágább lesz. Azért nem adnám neked kölcsön a gitáromat. Can't play my part if you always follow the signs, baby. Ajjaj. Elég már az a mély. Miért? Olyan szép lyukak lesznek vele. The game is going well. With a mess we left behind. I feel what you feel. I'm just scared of you. If I let you go, I have to know that our time was enough for nothing. De ezeket a húrokat akarod használni, ami rajta van? Persze, természetesen. Nézd meg! Ja? Nem, ez... Always a new temptation. You're the only one who can rescue me. Mondtam a Szabinak, amikor játszottatok a Gameboyon, hogy... Vagy mi az, hogy... Igen. Várjál, ezt elkezdem még egyszer. Szóval amikor fociztatok... Nem, várjál! Tessék! Amikor fociztatok, akkor mondtam a Szabinak, hogy ne... Igen, nem mondom, ne... Mondom, tessék! nehogy megvert a konszert, mert most megy a pszichológus, és teljesen ki lesz borulva, mit fog szólni a néni. A néni. Úgy jött ez össze, hogy ez már évek óta levegőben volt a Tomi által, hogy ő majd egyszer csinál egy olyan zenekart, amiben csak azok az emberek fognak játszani, akik maximálisan hozzá tudnak tenni. Tehát mindig elismertük egymás munkáját, és akkor így megjegyeztük egymást, hogy mi még fogunk együtt zenélni. Kérdeztem tőle, hogy ha csinálnál egy szupergrupot, akkor kik lennek benne, és akkor felsorolta gyakorlatilag az Zolit meg a Szabit. Ki lenne a gitáros? Mondom, de te lennél a gitáros, te hülye, hát az tök egyértelmű, és valahogy nem is gondolt rá. Hogy te akkor komolyan gondoljuk, hogy tényleg csináljunk valamit? Mert akkor így hülyeségben mondtam az első találkozásunkban, hogy lehet, hogy alakítsuk, csináljunk egy rock and roll bandát. És akkor elkezdtem komolyan gondolni, és akkor volt az, hogy fölhívtam mindenkit, hogy csináljunk ebből valamit. És olyan jól összeértünk itt a házba, komolyan mondom, hogy olyan barátokra lettem én szerintem a személyükbe, hogy én nagyon-nagyon-nagyon örülök ennek az egésznek, és attól féltem, hogy azért annyira mások voltunk, hogy miféle zene fog ebből kisülni. 4 különböző világból jöttünk, és egy olyan jó zenét rántottunk össze, nagyon jó húzós, jó, a Tomi nagyon jó dalomokat adott, mi azért nagyon kemény alját csináltunk neki, és mindenkinek tetszik. Tehát attól féltem, hogy nem lesz az, hogy most azt fog mondani, hogy ebbe zenélni. Játszol nekem, na csak
Csak az én kedvemért a Coco Jumbo-t. Hát ezt nem akarom elvinni, gyerekek. Szóljatok, amíg a castingnak, mert akkor mennék. Te! Én nem Udvariasan távozom. Nagyon jól ment. Udvariasan távozom a Coco. De nem, mert meg kell mondod, hogy oh yeah! Oh yeah, man! Yeah, man! A börtön ablakába. Most ez jött, biztos, hogy benne. Azt hiszem fejbe lövve magam a budiba. Ez egy supergroup. Szabi az ilyen félig punk. Gangsta Zoli, két zenekarja van, egy rap, meg egy, tudod, ezt a rock zene. Tamás, pop zene, rock, egy kicsi rockosabb. És Tibi, tehát nem is ismerem a zene maga, de szerintem az ilyen grunge-os, vagy nem, valami ilyesmi, nem tudom. Vagy heavy metal. Például úgy választottam régen zenekart, amikor Circus of Power meg ezeket a csapatokat kitaláltuk a Sex Section-nál, hogy kik azok, akik nagyon szemétládarcok. Tehát ilyen forrasztani nézik, így de lefingott emberek, és akkor néztük, ezek nagyon jók, ez a csapat, és meghatod, hogy milyen zenét, ráadásul ez a lógótökű rock and roll, az nagyon. Szóval azt tetszik, amikor valami nem stimmel azokkal, akik csinálják, vagy a zenéjük, vagy a szövegük, vagy maguk a fazonok. És azt tetszik a rock and roll, ha balhé legyen. Voltál már sivatagban szerelmes? Valami észbontó. Tele van a szád homokkal, és hány ingered van? Nekem az életem egyik legboldogabb pillanat az ott volt. Mentünk a Csömivel, az Izivel, Mariannal, meg a Mónikával egy Amikor jeeppel. fogva tartott egy texasi barom a pincéjében 2 hétig? Egy ilyen pingponglabdával a számban. Csodálatos volt. Sose felejtem el. Nem, tényleg jeeppel mentünk Los Angelesből Las Vegasba, és semmi dolgom nem volt. Feküdtem így a hátsó ülésen. A legboldogabb pillanatok az ember életében. Hát nálad a Coco Jumbo. Hát régen úgy lehetett játszani, amikor mi zenéltünk, hogy vizsga volt az ember, különben nem lehetett fellépni. Hát akkor volt OSK és Ori vizsga. És akkor 200 magyar, 200 külföldi szám, mindenki 2 hangszeren szépen. Tibikében nagyon-nagyon kellemesen csalódtam. Azt hittem, hogy ő ilyen modern rock gitáros. De közben meg ott van benne a blues, meg érzi Szavanstank. Nem leülünk, és tényleg dallamok születnek. Nem úgy, hogy végighallgatunk 2 millió előadót, meg nem egy lexikon az ember. Van egy rész, ami nem megtanulható a zenéből. Az a vér, vagy a vérmesség, vagy nem tudom, és az mind megvan a srácokban. Úgy lehet lemérni, hogy amikor tus van, és beüti az Zoli, az és körülbelül egyszerre húzzuk le. És akkor van vége, tudod, és érzed, pedig nem nézel hátra, csak úgy érzed, hogy akkor meg ott kell, hogy vége legyen. Először. Nem, a helyzet az, hogy most gyakorlatilag a felénél tartunk a történetnek. Ehhez képest... De mi már majdnem kész vagyunk. Mármint időben? Igen. Idegileg teljesen. Fél időben vagyunk. Ehhez képest... Akkor szünet. Még kell... Mára ennyi a buliból, úgyhogy... Ne, ez is túlzás volt. Mehetünk dolgozni. De mi most azt mondod, hogy ne bulizunk? Hát most nem, ez a munka. De most várj, azt szerinted egy rossz film, hogyha az a vége, hogy mit tudom én, összejöttünk, megpróbáltuk, és nem sikerült? De most komolyan kérdezem. Nem, hát gyakorlatilag vannak filmek, amik öngyilkossággal végződnek, csak hát ez... Ezt akartam mondani. Tehát ez, most jöttök rá, hogy te komolyan beszélsz. De most tényleg, én azt hittem, hogy ez eddig poén, bazd meg. Csináljuk meg, vonuljunk be a stúdióba, pillanatnyilag van áram. És még több viszki, mert nem lehetne lögöm. Whisky, igen, a whisky-ből elfogyott ideig 100 liter, úgyhogy azt hiszem, hogy... Akkor azt hiszem, rekordot Szabi volt. Szeretnék köszönetet mondani Gax, az érdekes barátom. Rekordot döntöttünk, muszáj felhívni a szüleimet. Egy könyvben már biztos benne leszünk. Ami igaz, hogy a Tibinek születésnapja van, de ezt most gyorsan egy pesgővel szerintem kocincsunk és köszöntsük fel. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Hogy örül neki? Hogy örül neki, hogy ünnepnek to you. Na, mit rittyentettünk neked ide? Fia, a 7 dalt a beszereléssel, meg a véleményeddel, meg mindennel együtt egy 50 perc alatt lepörgetjük. És utána mi a lófasz? Na, és hogyha utána, akkor bulizzunk. Bár úgy lenne, de egyelőre most én azt kérem, Zoli, most ne vonulj ki ebből, amikor eddig te Miért voltál. Miért vonulunk ki? Azért mostanig az volt a bajotok, hogy állandóan hozok ide mindenkit. Jó, de most akarod föladni? Adja fel a faszom. De szerveztünk egy bulit ide, Tibinek. Ma? Nem holnapra? De ma van a szülinapja. Nem holnap van, Tipcsi? Ma.
Tibikém, csókolak. Puszi. Engedjetek oda a kisdedhez. Hát Tibikém, ne arra, hogy most én nem tudok ezzel hidd el, ugyanabban a gatyában jöttem, mint múlt héten. Szebb, jövőresebb, bőséges gyermekáldásra. Ezt úgy tárgyaljuk újra egy 50 perc múlva. Hozzá kell tennem, Ádám, hogy te ritkán szoktál minket meglátogatni, tehát lehet, hogy akkor tényleg van súlya annak. Sajnos van, sorompok le vannak zárva, úgyhogy ide most be nem jön senki, amíg meg nem győztek. Egészségeteknek. Hát ígyunk erre. Nem veszik komolyan. Ünneprontok. Fejen Hát állhatok. most tényleg, hát gyerekek, tényleg, tehát akkor, hallod, akkor... Hát ezt véletlenül rúgtam be megint. It's been a while. It feels like I've been there before. I don't know why. Seems I keep coming back for more. Learn to lose by trying more sometimes. It makes me wonder when you say yes, that wisdom not keep you asunder. But I can't find you. All your running on your life, you just started in your life. But I'll be stronger. There's some crazy things I've done. I'm too serious for fun. But I can't fight it. Ma mulatunk. Így van, Tibi? Így van, Lacikám. No words when you are to walk. There's nothing left to say. No, I'll keep trying to show you that's not the only way. Yeah, yeah. You better let me live, 'cause I will never lay down and die. Well, not for you, but I can forgive you, 'cause you know what to do. But I can't find you. All your love and all your lies, you're just scattered in your lies. But I'll be stronger. There's some crazy things I've done. I'm too serious for fun. But I can't find you. I got nothing to do. I gotta dial your number. Coming after you. No sunshine through the clouds above. Just on your body, I don't need your love. Persze, nekem kell tesőbe, szerintem ki az Istennek kellett volna, csak én ülök itt egyedül. Zsebre dugott kézzel, mikor sétálok a parton, eszembe jut anyám, aki biztos zokogott ott.
merre jár a fia az apró kislegényke, és miért áll így a haja az Isten szerelmére. Nyugi mama vagyok, és élek Lidörökbe, beírom a nevem a nagy rock'n'roll könyvbe, most vászom a ganit, majd én ülök a csúcson, van nálam egy puska, és épp a ravaszt készem. Igen. Mióta alszom? Arccal lefelé? Azt hittük vége a projektnek, ha meghaltál. Kicsit visszafekszem. Bejöttetek ütni egy tus. Igen, ezt gyakoroltuk most ki. Szám még itt nézd ezt a nagyon... Új, de trehány, nézzek az aljas. Ó, az aljas, az aljas, az aljas. Volt-e nehéz időszaka az életednek, vagy melyik? Ez a második beszélgetésem különben szakemberrel. Én egy elég depressziós alkat vagyok. Nekem volt egy elég kemény fél évem. Kedről szerdára felébredtem így. De tényleg, tehát ez egyszerűen én nem is tudom, hogy ez hogy. Egy a másfél-két hétnek kellett eltelnie ahhoz, hogy bemerjem magamnak vallani a tükörbe, hogy ide figyelj öreg, el kell menned orvoshoz. Tehát el kell mennem orvoshoz. Talán még sírtam is a tükör előtt, mert borzalmasan rosszul voltam, és nem tudtam, hogy miért. Tehát volt pénzünk, marha szerelmesek voltunk, azt csináltunk, amit akarunk, és egyszerűen nem tudtam örülni a kednek, a szerdának, a csütörtöknek, a virágnak, a csóknak. Fantasztikus. Néha rám jön egy ilyen kis depi, és akkor egy-két órán ez úristen, mi lesz? Hogy fog ebből kijönni, meg hogy ezt hogy fogom kifizetni? Azt Jézus, hogyha azt 2 óra elfelejtem, elmegyünk a zenekar a koncertre, és már nem is gondolok, nem érdekel. És amióta elvesztettem anyukámat, azóta ilyen, tehát nagyon-nagyon rossz. Hát a legjobb barátomnak is tartottam meg minden, és jártam ilyen pszichiáterhez, és próbáltuk erre rávezetni. Tehát ez jött ki végül is, hogy amiatt vagyok ilyen rossz gondolataim, meg hogy semminek semmi értelme. Holott pedig jó helyen vagyok, mert elismert zenész vagyok, csak mégis így hiányzik valami, tehát nem kerek az egész történet így. Van testvére? Nincs, igazából született egy, de meghalt pár nap múlva. Na jó, de néha én így érzem magam, mint hogyha mennék szemben az autópályán, és azt mondom, hogy ezek őrültek. És azért néha ezen elgondolkozom, hogy lehet, hogy akkor velem van a baj, de hát azért ez rövid ideig tart. Ha! De most azért nézzük meg a Tibik, hogy itt azért múltkor szétmetálozta a dalokat. Jogos, tényleg azzal mi lesz? Azt kidobjuk. Ennyi. Ezt remélem már neki is mondtad. Ugye a múltkor 2 napot töltötted a dzsik-dzsik-dzsik-dzsik-dzsik-vel. Igen, nem fog örülni. Ja, hogy ezt még nem mondtad neki? Nem. Hű, de szar. Azzak ebből mi lesz? De itt van még, mert nem merek hátrafordulni. És amennyire tudok adni embereknek töltést, energiát, legyen ez akár egy vicc, vagy akár egy olyan mozdulat, vagy gesztus, én annyira be is tudok fordulni. Tényleg, hát nem tartozik ehhez a szakmához egy titoktartás, gyerekek? Nem olyan titok, nem mondom el nyilván mindenkinek, de azért nem okoz gondot, hogy beszéljek róla. Hát most éppen mindenkinek elmondom, mert nem is tudom, hogy hányan ülhetnek most a moziban. Tehát tetszik érteni. Na mindegy, fura dolog.
Abban a pillanatban, hogy mert szerintem az ember életét két dolog befolyásolja, az, hogy a vágyai meg a félelmei. És mikor nagyon akarod, görcsösen akarod, görcsösen akarod, akkor azért nem sikerül, mert erősebb a félelmed a vágyadnál. És amikor elengedtem, azt mondtam, hogy jó, akkor ez nem érdekel az egész, akkor elkezdett összejönni a dolog. A zene viszont sok örömet okoz. Így van, ez az életem, arra tettem fel 8 éves koromtól. Akkor tudok jó zenét írni, hogyha lecsendesítem teljesen a mentális zajt a fejemben, nullára, és Ez akkor a hagyom, mentális zaj, az érdekel. hogy átjöjjön a... Nem akarok túl nagy szavakat használni, de átjöjjön. Azt érti az észérveken, vagy a racionális megfontolással? Nem, a gondolkozást. A jó dalokat, azokat én írtam, azokra én büszke vagyok, vagy büszke lehetek, mert én voltam. Ebből a mentális zajból szűrtem ki valami olyat, ami mintha új lenne. De amikor nagyon-nagyon ritkán a zenészeket megszállja az ihlet, vagy homlokon csókolja a múzsa, vagy nem tudom, akkor nem ez történik. De ez most igazából nem orvosi beszélgetés, mert hogy ön nem beteg. Tehát akkor meggyógyultam, nem vagyok beteg? Beteg volt? Én hallottam, nem vagyok beteg. Szerintem nem vagyok beteg. Vagyis nem tudom, relatív. Bocsánat, soha nem tudtam adekvát módon megközelíteni a művészeteket. De mindenképpen eltökélt szándékod az, hogy csúnyán meg akarod bántani a szüleidet, és ha nincs merszed ahhoz, hogy homoszexuális legyél, az a minimum, hogy a művészetekbe jártad magad. Engem ebben a mostani világban a legjobban az zavar, hogy nihil van. Érted, hogy pont ilyen érzelemmentes minden. Olyan, mint hogyha úgy minden rendben lenne a felszínen. És pont az csúszik ki a kezedből, ami a legfontosabb, hogy megéled a pillanatot. És nekem 10 évig tartott, amire rájöttem, hogy mit veszítettem el. Mérhetetlen elidegenedés van, és elrohannak egymás mellett emberek, és megszűntek az értékek. Borzalmasan felgyorsult, minden futó szallagon van, és nekem egy kicsit üres, ilyen tartalmatlan. Sok barátom van, akik mit tudom én, Kaliforniában születtek, Írországban születtek, úgymond the land of the free, be what you wanna be országokban, és akkor én mindig megkérdeztem tőlük, hogy mi az Isten csináltok Magyarországon. Tudod, hogy norvések vagytok, amerikai állampolgár, és akkor élhetnék ilyen pálmafák, meg minden izé. Olajozottabban működik, és akkor mondják, hogy ebből a szempontból Magyarország a szabadság ország, amely tényleg azt csinálsz magaddal, meg sokkal kevésbé szólnak rád. Ahogy én ismerem magam, én pontosan ide akartam születni, mert ez most a Földön a legjobb lehetőség Magyarország. Azért, mert aki nem szélsőségben gondolkozik, tehát hogy az amerikaiak már nem nagyon gondolkoznak, nekik meg van mondva, hogy mit kell gondolni. Az indiaiak, tehát mondjuk, hogyha ezt a két szélsőséget nézzük, akkor pedig annyira elmentek a spirituális irányba, hogy már a fizikai világban nem nagyon tudnak közlekedni, ezért az éhínség, szegénység, stb. Magyarországon pedig pont az van, hogy az ember tudja magát analizálni, gondolkodhat egészen addig, amíg aztán rájön, hogy nincsen értelme. És akkor az kinyit egy kaput. És borzalmas dömping van mindenben, és azt se tudod, hogy hova kapd a fejed. Nem érsz rá enni. Meg igazából semmire, tehát így halálba hajszolod magad. Nekem a mai világból hiányzik a romantika. One more time. Keep it with the tears in your mind. I believe it. The truth will never die. When a lover, when a common to say, when a lover to me is never, when a lover to well, then I all I'm the people what I'm doing, and I'm looking back. What a lover to me, then talking about, oh, I don't care. What can I do? When a lover to lover, a lover to read all I can do. Right on, lover is in your soul. Keep on turning in your mind. I believe
másik a zenére beszélünk. Igen. Egy ilyen teljes mute-push. Az is jó, csak így nekem jobban építkezett, hogy így utána beleklatjuk, utána meg az izé. Nekem mindegy, de hát hogyha leszavazzátok, akkor nekem aztán... Hát most kipróbálunk még egy verziót, jó? Most fölmegy a Szabi G-re izében, és most megállunk a második verziónak az elején, aztán meghallgatjuk, hogy melyik a jobb, jó? Tervezgetnek már megint. Jól lenne egy kicsit csinálni. Szerintem 5 percet adok, és a gangsta mindjárt feláll. Jó, gyerünk! Már majdnem, One, two, fuck you! Baró! Meg vagyunk, kész! Innentől csak röhögök, a többiek jön. Ja, és a gangsta nem ilyen 2-4 van, Hát az gyönyörű. Mocsok forma. Én azt hittem, hogy neki ez a dobolás egyébként csak már ilyen hobbi dolog, és akkor így kiderült, hogy nem. Meg tényleg kurva jó, tehát eszméletlen rockdobolás van. Rockdobolás. Ahogy arról már hallani lehetett, néhány napja megverték a Hooligans 3 tagját. A fiúk komoly sérüléseket szenvedtek, a legjobban talán Zsolti, az együttes basszusgitárosa sínylette meg a dolgot. Ezt nem a film kedvéért forgatjuk, hanem a film ezer részét az élet hozta szituáció alapján és érdekében forgatjuk le. Ez nem a zenekarnak szól, ez teljesen csak az embereknek. Tehát itt nem ismerték meg, hogy ez a Hooligans zenekar, meg minden. Sőt, amikor felfedezték meg, vagy ki valaki kiabált, akkor mentek el. Nem tudom, én is inkább Tibinek a véleményét hoztam, hogy ez manapság bárki nem. Olyan kedvük volt, hogy most levernek pár embert, aztán ennyi. És a koponyája ütés vagy rúgás következtében 2 helyen repett, így szívja a száján keresztül a vért, tehát eléggé komoly a dolog, tehát semmiféleképpen nem ajánlja az orvos, hogy kihozza őt a kórházból. Következő dologra gondoltunk. A hétvégi koncerten a Jack tud-e segítő jobbot nyújtani a Hooligans zenekarnak. Végig tudod-e gitározni a Hooligans zenekar koncertjét pénteken és szombaton. Hát először Pap Szabira gondoltunk, mert ő a basszusgitáros a Jackbe. Azért nem, mert csütörtökön este 9:30-től próbálok a zenekarommal, pénteken egész nap, szombaton pedig játszom. A Gangsta is felajánlotta, bár nem tud basszusgitáros, csak minimálisat, de ő is szeretett volna segíteni. Azt mondta, egy számot legalább mindenféleképpen megtanul. Ha más nem, akkor Tomi megtanulja, vagy ha más nem, akkor én hozok, mert nekünk van a kártelben kísérő basszusgitárosunk egy csomó, akik embertelen jó zenészek, akkor én hozok onnan. Tehát mindenki elvállalom, és nem is kérdés. leégni azért nem lenne jó minden estől. Hát most komolyan próbálni tudnánk még, vagy itt tudnánk próbálni. Szombat reggel 9-től 4-10-ig. Tamásnak memorizálni lesz nehéz a dolgokat, mert mestertem is volt Zsolti fejek basszusgitározni. De vállalod, Tomi? Dobosra lesz szükség, bazzeg, én 10 perc alatt megtanulnám a 40 nótát. Bazzeg, az én zenekaromból az Ozzy sokkal jobban bőgözik, mint én. Egyből ledobja a felelősséget, undorít. Dehogy is, én megyek, megcsinálok 10 nótát, csak nekem 20-at megcsinálni. Akkor maradhatunk annyi, hogy a Jack bevállalja ezt a segítséget? Hívhatjuk így. Azon nagyon nagy mázítok, hogy nagyon szeretek basszusgitározni. Nagyon kellemesen csalódtunk a zenésztársaimmal, rengetegen hívtak minket özünkbe, hogy segíthetnének meg. Nem is gondoltam, hogy tényleg ennyien mellettünk vannak, meg ennyien szeretnek minket. Sokszor kerülünk olyan szituációba, amikor nagyon gyorsan kell dönteni, nagyon hirtelen. Hát ilyenkor azért nagyon fontos, hogy kikkel vagy körülvéve, milyen emberekkel, és azért azt tudni kell, hogy nekünk a baráti körünk, meg aki ebben a szakmában van, ez nem csak zenész, hanem például ti, aki a másik oldalon most vesztek engem, vagy akik ezeket megszervezik, mindenki azért ilyenkor összefog. Láttátok, hogy mi a történés. Adódott ez az eset, és meg kell oldani.
másolt a bolt is lesz, elkezdni. Igen, az itt nagyjából, ez már ideig volt. Bolt is lesz. LKD, legyen valami egyetlen majd. Kis lepínyasz, igen. Majd nekem végem, ugye? Igen. És akkor jön a bolt. Aztán az ördög jobbján táncoltam, az tüzes méreg volt. Volt idő, hogy sátorban, volt egy ház, legyen hegyek közt vagy városban, de tovább vitt egy láz. Nem ringat már hintaló, nem halt rám száz altató. Nézzi, mert a világ kibaszott gettó, és a gerilla funkot vágja minden csóró. Niki baszott Chico és a gerilla funky baszki, nem kímél meg semmilyen monkey. Valaki érti azt, amit csinálunk, vagy valaki egyáltalán kíváncsi arra, amit csinálunk? Indulatos. Miért akar mindenki mást, amit? Miért nem jó ott, ahol éppen? Miért szebb az ülés, miért nem az enyém? Megvan a nézés, ismerem az érzés. Nekem minden van, ami másnak kell. Még sincs meg az, ami megfelel. Most itt vagy te, de vagyok mi lehető. Meg akar engem a legjobb szerető. Elmondom a százszor, szó bűlesz, vagy mi van? Kevese itték, de mégis nekem lett igazabb. De még nem jött. Vele vagy ellen, nem már valahova állj, mert rajtad van a szemem. Köszönjük! Köszönjük szépen, ez volt a Kártel. Ma este, akinek ti, illetve mi köszönhetjük ezt a koncertet, elsősorban Mesterek Mestere Tamás! Nézd meg az ujjam. Konkrétan ilyen bőrkeményedések vannak rajta. Rendes, hát 10 éve nem basszusgitároztam, érted? Vagy nem is tudom, még több talán. Szabi, hiányzik-e valami az életből most? Nem. Boldog is? Maximálisan. Egy borzalmasan jó párkapcsolat. Életemben nem voltam ilyen szerelmes. 5 évig voltam házas, mai napig a volt feleségemmel olyan a kapcsolatunk, hogy az valami elképesztő, tehát annyira jó. Én vagyok a gyerekének a keresztapja. Van egy szép egészséges kislányom, hát nem. Hát az a legfontosabb. Hát egy gyönyörűség. Hát szerelmes vagyok benne. Úgyhogy ő van, aztán ott van a feleségem, egy tündérbogár, elfogadja a hülyeségeimet. Ott vannak a cimborák, akikkel lehet hemperegni még mindig 40 évesen is. És ott vannak a kutyáim, akiket szintén imádok. Most az Esztert, akivel együtt élek, egy gyönyörű nőt tessék elképzelni. Tehát ma is nem is tudom hányszor hívtam föl, hogy mennyire szeretem, pedig hát 4 éve együtt élünk. Feleségem szokta mondani, hogy őnek nem egy gyereke van, hanem 4. Mert van a közös gyerekünk, a kislányom, aki az igazi gyerek, ővele van a legkevesebb gond, ezt komolyan mondom, a legkevesebb. Aztán ott van a 2 kutya, azokkal már van azért. Doncika és Digike, a 2 kutya gyerek, és aztán ott vagyok én, akivel a legtöbb gond van, a nagy hülye gyerek. A barátnőddel... Fél éve vagyunk együtt. Fél éve? Aha. Tehát akkor ez még úgy kialakulóban van inkább. De együtt lakunk azóta, szinte első pillanattól kezdve. Azt például nem tudom, hogy félek-e attól, hogy van-e ilyen félelmem, hogy mi lesz, hogyha ez így marad, és akkor nekem nem lesz családom, meg gyerekem, de valahogy abban sem vagyok biztos, hogy ez a családkép, amit most a társadalom elhisz, hogy mondjuk 2 ember, egy pár, aztán születik egy gyerek, hogy ez rendben van. Figyelj, a legnagyobb titok, a Tibikének az erősítőjének a hátulján van egy tükör. Oda megy néha, és így belövi a rőzsét. Nem, az a róznak onnan. És akkor még azt elmesélem. Tibike egy üldögél 2 különböző tornacipővel a lábán a Hooligans koncert előtt az öltözőben, és tükörrel nézeget, hogy melyik lenne jobb a nadrághoz. De így van! Ezek legendák, ezek legendák! Borzalmas egy ember! Ezek legendák tovább. Én ugyanabban a kutyában, vagy ugyanabban a ruhában sétáltatok a kutyát, mint amiben föllépek. Abban a kutyában sétáltatok ruhát, mint amiben este föllépek. De nekem nincsen fellépő ruhám. Nekem lelépő ruháim vannak. Majd azt mondja a gyerek, hogy apa, neked nem is lehet hinni. Azt nem akarom, hogy ilyet mondjak. Ilyet nem csinálom. Ilyet soha. Hát azt én filmekben láttam, hogy megígérte apu, hogy eljön a megcsemre, most csak mondnak. Igen. És megint nem volt. És az fúj, de rossz lehet, én tudom azt, de magad leköbdösni. Ugyanolyan vagyok, mint apám annak idején. Ugyanaz, amíg mondtam, hogy a hülye örege, mit akarnak tőlem, hogy irányítgatok, és most ugyanazt csinálom, hogy te mit ezt a szart szereted, ez komolyan tetszik? És apám ugyanezt mondta, amikor az ilyen pankoskodása taralja. Hogy néz ki, mint egy idióta bóc? Így akarsz kinézni, fiam? Na, ez tök jó. Szerintem a gyerek
sok mindenre meg fog tanítani téged. Hát meg én őt. Nehéz ember vagyok, de szerintem nem, én marhára tudok alkalmazkodni. Marhára odafigyelek arra, akivel együtt vagyok, és el tudok fogadni szabályokat, meg tudom hallgatni a másik embert, és maximálisan tudok mérlegelni és változtatni, akár feltétel nélkül. Ez most úgy hangzik, mintha én lennék a világ legtökéletesebb embere, nem? És 100%-ig azt csinálom, amit akarok, szeretek, és ha még ráadásul ebből is élek, akkor az egy végtelenül szerencsés dolog ma 2007-ben Magyarországon. Azt, hogy nekem bármikor, bármilyen formában utódalom legyen, az nekem nem jutott eszembe soha. Úgy lett végül is, hogyha Moncit nem ismerem meg, akkor nem gondolom, hogy lenne most is. De nagyon jól alakult ez így, mert hát nézzétek meg. Hát milyen jól sikerült gyerek. Én csináltam. Mostani barátnőm az tökéletesen kiegészít engem, elfogadta ezt az életmódot. Bár néha rosszul esik egy-két ilyen apróság neki, mondjuk az furcsa lenne, hogy sókolózzak egy klipbe egy csajjal, de hát ilyen nem is fordul elő. Régen az úgy nem így volt. Drága Jóistenem, régen bármi volt. Zenekarokat nem fog feloszlatni, amiatt meg van gyerekem, meg hát az életmódomon sem úgy, biztos, hogy változik valamennyi, de nem úgy, ahogy az emberek elképzelik, hogy na most aztán már megváltozik meg gyerekem. Én ez szart. Én szerintem egyedi módszert fog kidolgozni arra, hogy neveljen föl őt. Úgyhogy nekem is azért gondolom neki apa kell, és nem csinálhatom csak úgy ki magam kedvemre. Hát jó kell választani feleséget, és akkor aki elviseli hülyeséget, ugye? Aha. Mondjad, hogy igen, nézd oda, mondjad, igen, hogy igen. Aha, igen, na, igen. ezt tanítottuk be. És szóval ő az elég jól bírja a rock and rollt. Hát nézd rá. És hát a pici az meg még nem szól, hogy hol voltál megint te paraszt. Érted? Majd fog biztos. Nem baj, megy édesapával mulatozni, mondtam neki is, hogy megyünk ilyen bebombázós partira, jó? Még bebombázlak én benneteket. A pucival jössz, anyád meg otthon üldögél. Aha, igen. És megyek, majd megnézem az osztálytársnőket. Sziasztok, lányok! Ez a bácsi. Johnny Hallyday-ben lőn. Igen. Szúvegyél. Igen. Hello, kislányom. Jó, de még És egy olyan rész, hogy együtt üssük ezt, hogy... De ez is jó, bazd meg! És a szövegek milyenek lesznek? Hát az még jó kérdés, most azon van a vita, hogy lehet, hogy angolul akarja, tudod, a Tominak ez nagy mániája az angol szöveg. Igen, de magyarul kéne. Hát nem tudom, hogy mennyire akarnak kimozdulni vele. Hát lehet, hogy Tomi nem fog avval kiegyezni, ami az én lelki világomból igen, meg kijön. az élet filozófiát, hogyha azt így beleveszed. De nem, nincs azért. Először globálban beszéljük meg azt, hogy miről kellene, hogy szóljon az egész lemez. Tehát mondjuk, hogyha Tibikén múlna, hogy miről szóljon a lemez, akkor... Hát ne a szerelemről. Na az. Szerelmes dal, bazd meg. A legkeményebb a... Ugye, amikor New Yorkban házi bulin voltam, és csak úgy énekelgettem össze-vissza angolul halandzsáztam, és zavarba voltam, hogy mi fognak szólni azok, akiknek az anyanyelvén beszélek össze-vissza. Össze-vissza, mint egy gyerek. És azt mondták a végén, hogy I can see the picture. Tehát, hogy látom a képet, amiről jelentkezik. Mondom, én sem látom, hogy te hogy látnád. Igazából szabad utad van, és azt csinálsz és mondasz, amit akarsz. Nehéz ügy lesz ez. Én csak is a szövegtől parázom, semmi más. A zene az úgy is jön. Az amerikaiak nem tudnak angolul halandzsázni. De. Hát akkor mutasd már meg. Yeah. What am I what gonna else? do? You know, I'm thinking about how I'm gonna sing this song. I'm thinking about what I wanna say. Yeah, but you're making up the melody. It's easy. Yo, what? Okay, go ahead. What's that? Be stronger. I don't know what I will say, so gotta think of something now. I don't know what I will do. But it just doesn't rhyme. I know, because it's halandzsa azért. Angolul, érted? Because it's halandzsa. Szerintem mindenkinek a saját kis belső lázadásot kéne
papírra vetni. Most úgy tűnik, hogy nincs semmi ellen lázadni, mert elvileg úgy minden rendben van, de egy faszt. Tehát Hát nem tudom, ne viccem, mert forradalom van Pesten egy éve minden héten kétszer. Magyarországon kurvára van miről üvöltözni. Kimegy néhány hülye üvöltözni az utcára, az nem forradalom. Jó, szóval úgy tűnik, hogy jártam már itt. Ez valami kocsma lesz, nem? Egy ideje a földbolygón, Ja. kicsit nem izé... Planet. És nem tudom, hogy miért, de úgy tűnik, hogy mindig visszatérek. Ez tényleg a kocsma. To anyone out there who knows this game, dance something different, without a sense of shame. She can follow your instinct, she was bound to us. There's no manual for life. Tetoválás az egy életre szól. Az ott lesz rajtad forever. You really wanna get lost, play it like a solo. Don't need to feel, I say no more. A Papszabi az néha nem tudja a világát. Te valószínűleg egy ilyen pillanatban bement, és Rolling Stones-ot kértél. Igazából túl egyszerű lett volna ezt magamra tetoválni, és igazából pronyó. Nekem ez abszolút szimbolizálja, és abszolút kijelenti azt, ahogy én élek, ami nekem a véleményem a világról. Amellett, hogy piros, még kurva nagy is. Emlékszem, hogy megkérdeztem tőled, hogy van-e érzéstelenítő, és majdnem hazazavartál, nem? Valami ilyesmi volt. Hülye vagy, érzéstelenítő? Én rajtam van lovacska, várkastély, négerharcos, akkor kérlek szépen birodalmisa, sarlókalapács, Maradona, jégkorongozó, családi tetoválás. Mi van még? A Zoli tetoválás gyakorlatilag az olyan, mint egy iskola füzet. Tehát így, amikor unatkozik az ember, össze-vissza írkál a zenekarnevet, ami éppen aktuális, meg mit tudom, tehát így érzem Zoliét is, hogy tényleg egy matek füzet Zoli, vagy egy tolltartó. Hát GBHP, Telling the Test Tube Baby, Cockney Rejects, csodálatos. És csupa ismert sztárbandban, tehát Cockney Rejects senki nem ismeri. Tele van hülyeségekkel, tehát ideír, odaír, kedvenc zenekar. Lehet, hogy már csak ilyen poénból, hülyeségből csinálta mondjuk a Zoli a tetoválásainak mondjuk a, mit tudom én, 60%-át. Az lehet, hogy rossz arány, nem? Zolinak van egy ilyen bluff, ilyen shittes flash-e, tetoválás ügyileg. FTV, Fuck the World, ezt a kanadai határon nagyon nagy sikert adott, azonnal félretettek az Immigration Office-ba, így lehet félre menni. Meglátták a pókot, a könycseppet és a Fuck the World-ot, és azt meg hoppá, és két fegyveres őr így nézett szemben, én meg így néztem, mit csináltam? És jégkorong egyszer jöttem, bocsánat. És behívtak, és az első kérdés, elnézést, maga megölt már valakit? És nem. És börtönben ült, és melyik motoros bandának a tagja, hogy Fuck, de ez a vélemény a világról? Mondom, dehogy is, az 3 barátom, Feri, Tibi, Vili. És mondom, jó, akkor üljön vissza. Családi tetoválás, ez a legfrissebb egyébként. Ez, ami van nekem, ott van asszonynak a neve, gyermek és 2 kutya. A Zolinál csalóka ez, hogy hát ő nagyon szeretett családját, ő nem, tehát belülről egy nagyon érző ember, tehát nem kifelé mutatja ezt a keménységet, meg mit tudom én, de hát tőle hallom, amikor fent alszom, ő meg lent, és akkor a kutyáival, hogy pánik meg beszélget, tehát annyira emberi, hogy embertelen, de komolyan. Hát hihetetlen, hogyha esetleg mulat hajnalig, reggel akkor is a kutyáját 9-kor vagy 8-kor kiviszi szépen, megsétáltatja, enni ad neki, tehát nincs ilyen, nem linkeskedik. Nagyítós kovbolyt felcsapattam magamra, ilyen csontváz, ráadásul kovbolykalapba, és tart így egy pisztoly, de olyan úgy néz, mint egy nagyítóval nézni a világot. De azóta már szétfolyt, fel se lehet ismerni, hál' Istennek. Lehet, hogy a Tibi egy kicsit átesett a ló másik oldalára? Igen, a rózsákból is utána töltött káposzta lett, annyira szétfolyt. Mindegy, de tényleg sok díszítő jellegű van, aminek van mondani valója, meg van egy-két ilyen baromság is. Itt van egy ilyen kínai íze is neki. Az vajon mit jelent? Valószínűleg, hogy savanyú csípős leves.
Hát, hogyha nem lennék rockzenész, akkor is így néznék ki gyakorlatilag. A szüleim portját mindenféleképpen fel akartam rakatni magamra, mert én ki akartam ezzel fejezni azt, hogy mekkora kötődésem meg a szeretetem feléjük. Ezt meg akartam mindenféleképpen örökíteni. A Tomin azért van az indiántól, hát ő nagyon szét van varva, tehát egy ilyen fittyet kis tollat van ide tovább. Őlet az azért van, mert ő azt hiszi, hogy indián. Valahogy vonzódik az indiánokhoz, vagy nem tudom, tetszik az a kultúra, mert egy töltőtollat erőltet. Akkor nézzük már meg, hogy milyen itt szúrj meg. Borzasztóan. Hát ez semmi. A Tibike nagyon nagy király volt, hogy megsőzött nyekkent. Az szemétség. Bazd meg, ezt érzik a csajok, a jövők. Ez nem olyan veszélyes. Amikor a Mick Jagger mondta, hogy csak nem gondoljátok, hogy 40 év múlva is a Satisfaction-t fogom énekelni, és hát zseniálisan. 'Cause I can't forget you, 'cause you know what you do, but I keep finding you, all your roads and all your lies, you just gotta live your lives. Mondjuk meddig akarom játszani ezt a rockstar szerepet? Hogy valóban erre én most vágyom, vagy gyerekkori álmaimat próbálom meg csak azért is rock and roll alapon beteljesíteni. Illetve amikor az ember azt gondolja, hogy na most akkor ez elég, akkor azt hiszem, hogy akkor kell lelépni a színpadról. Meg szoktam hatódni akkor, amikor még el se kezdődött a koncert, de már valamelyik dalt kórusba üvölték. Íratott már velem alá CD-t 45 éves orvos családapa, és nem hittem el, és jött, és mondta, hogy Szabi, én benneteket hallgatlak, én orvos vagyok itt, tényleg. Van 3 nagy lányom, meg mondom is, hogy hol vannak. Így zenei téren azért már évek óta tényleg nagyon jól alakulnak dolgok, bár minden egyes dologért meg kell küzdeni, bár kívülről azt nem látják emberek. Hogy megtartani mennyire nehéz, hogy ott legyen az ember. És 30 éves koromig szinte pénzt se kerestem vele. Tehát ezt nehéz azért évek óta megtartani, de eddig jól sikerül. Hogy azért lemondásokkal is járnak ezek a dolgok. Mi az, amire te büszke vagy saját magadban? Tehát ilyen díjakat kaptam, Jakab Lira díjat, nekem ez annyira jó visszaigazolás. Az újságok eleve nem írják meg, mert ez nem érdekes téma, az érdekes, hogyha összevernek minket, vagy verekszünk, vagy botrányban. Tehát itt magam, hogy otthon szépen ki van rakva falamra, és akkor, hogy kaptam érte egy elismerés, hogy meg a közönség visszajelzés, hogy rengetegen vannak a koncertünkön. Végre rágyújthatok színpadon, az meg nem kell énekelnem. A kibaszott mikrofon egyfajta, mert mindig nézem koncerten a Tibi, tudod, hogy játszom, én ordítok, mindenem foglalt, mert a lábaimon állok, a 2 kezemmel játszom, a számmal pedig énekelek, csak a szememet tudom így forgatni. És most a Tomi fog énekelni, és én végre rágyújthatok azt, és állhatok cigarettával a számba egy kibaszott basszusgitárral. Ruhatárba kellek egy mokesz után, kiózanodás, emlékezetkiesés, lemegyek a klubba, utána járja ennek az egésznek. Nem emlékeztem semmire, készíteni. Ember nem volt, aki... De várj, a másik helyiségbe kezd, tehát az meg szórakozóan. És nagy cipő volt rajtam, bazzeg. És a legelső ember, aki az oda ment, hogy nem tudod, hogy ki ütött le, az ő volt. A gitárokat basszuk föl, nem? Csága csipánszki! Csináljad, szóljad, illetve... Most pedig, gyerekek, most pedig rock történelmet írok. You say you're ready, you want a piece of the town. You wanna taste it, nothing can slow you down. You feel the pleasure, it's something you've never tried. Well, you push it to the limit. Velük komolyan beszélni. Én tudom, mikor rákedroloztam, amikor ott
nyomtatom a szövegeket. Set you free. Back in the city when the night comes, whatever it takes to survive. You stay running, you can't stop. Struggle makes you feel alive. So you want it out of your way. Who says you can't have it all? But ain't nothing that easy. If you've been taught to fall, take it back, free your mind, lose your thoughts, no need fear. Break the bound, time and space, and you feel the world for real. Hear the colors, see the sound. Let your senses speak. Take it back, take it back. Love can set you free. Erről többet nem beszélünk, ezt a szakmát nem ma kell. Mindenképpen van egy ilyen pozitív jövőképem. A legtisztább pillanatomban sem tudtam annál jobb verziót kitalálni, mint hogy ez az egész egy 3D-s tökéletes társasjáték. Mindig van bennem egy olyan érzés, ami így előre visz. Igazából semmi bajunk nem történhet. Valami mindjárt fog történni. Mindjárt történik valami. Halálnak halálából halhatunk meg, de még az sem probléma. És ez gyerekkorom óta tart. Aztán persze történik egy tök jó, és azt hiszem, hogy ez az, és aztán másnap megjön az az érzés, hogy na majd mindjárt történik valami, és de marha jól. Egyetlen egy dolgot nem szeretnék csak, hogy lecsúszszak a nagybetűs életről, miközben játszom ezt a rockstar szerepet. Sose vallom be magamnak, hogy komoly terveim vannak, mindig azt játszom, hogy én így ilyen abszolút laza pasi vagy is. Igen, de hát komoly terveim. Hát ez már elég komoly tervnek tűnik, hogy csináltam egy gyereket. Én idealista vagyok ilyen szempontból, tehát el tudom képzelni azt, hogy van itt ilyen, hogy földi paradicsom. Ezért nem kell pszichiáterhez járni? Hát örülök, ha így van. Én azt hiszem, hogy ez olyan jó végszó volt. Nem? Köszönöm. Én is. Köszönöm szépen. Én is köszönöm szépen. Aztán én azt hiszem, hogy nagyjából kimerítettük az időt. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. köszönöm én is a Nagyon-nagyon szépen köszönöm, nagyon jól éreztem magam. Én is. Akkor iszunk egy pálinkát? Ez jól esik. Még egy kicsit. Ez az első koncertünk, srácok. Annyi, egy, ami a parám, hogy kíváncsi ezek, hogy az emberek meg fogják érteni, hogy miért így élünk. Tehát, hogy miért így csináljuk ezt az egészet. Hogy spontán. Hogy értik-e a filmet, vagy hogy élünk? A mi életfelfogásunkat. Hát nem,
Hát azt gondolom azoknak szól majd, akik értik, nem? Mert lehet, hogy már mondtam neked ezt a pár sort, amit írtam egyszer, hogy ha elhúzódnék magamtól, hogy jobban hiányozzak nekem. Úgy felismerném azt, aki mindig is voltam, és örülnék, hogy szerethetem. De akarnám-e 2-szer vagy 100-szor újra csak a rácsodálkozás miatt? És teremtenék-e 2 az 1-ből 7 nap alatt? Legyen-e kezdet? Miért ne?